Brit! Brat! Brat! Na, ezt is énekeltem a bécsi operában. A király meg a királyné ezüst lakodalmára rendezett díszünnepségen. Szegény Blaha, ezt nem érhettem meg. Szerettem mind a 3 férjemet. Nincsen annyi tengercsillag az égen. Miért van az, hogy az én piros bugyellárisom mindig üres, és folyton csak hitelekből élek? Én, Blaha Lujza, a nemzet csalogánya.